Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, hogyan élte túl ezt a hétvégét, bármit, gondolatait, körülményeit. És itt az elején még, mielőtt hozzákezdünk, elmondom, hogy egy hét múlva, így hétfő este lesz a következő ingyenes elengedés bejelentkezésem, ahol a fájdalom és a ragaszkodás elengedése lesz a téma, elég nagy téma. Ez majd még később visszatér, most egy ilyen nagy átfogó megközelítés lesz, és aztán később majd még ezt gyakoroljuk újra és újra, de azok, akik előbb járnak, vagy van már tapasztalatuk, azoknak adok majd egy kezdő, egy indulást, és akkor utána majd még részletezzük ezeket, de a regisztráláshoz kötött, ingyenes ugyan, de regisztráláshoz kötött, és a regisztráció alapján kapja meg mindenki a linket e-mailben, és ott élőben lehet kérdezni, valószínűleg már most majd menni fog ez a része, úgyhogy mindenkit biztatok arra, hogy jelentkezzen, mert még azok is, akik már voltak ilyen tanfolyamon, tréningen vagy bármin, még azoknak is akár újat is mondhatok, illetve sosem elég a gyakorlás, mert sokkal több minden van, amit le kell dolgoznunk, mint amit ezt ugye el tudunk képzelni. Ezért csinálom a videókat is, hogy ötleteket és újabb gondolatokat adjak ahhoz, hogy mindenki jobbá tegye a saját életét, mert senki más nem tudja helyettünk ezt megtenni, csak mi magunk, és én a magam részéről hozzájárulok ehhez. Mindenki annyit vesz ki belőle, amennyit tud és akar. Nos, akkor hozzá is kezdünk, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mivel tölti az idejét, a gondolatait. Lássuk, mi újság vele. Mi a helyzet ezzel a szeretett személlyel? Van neki a fókuszában egy olyan személy, akivel kapcsolatosan félelmei lehetnek, vagy féltékenység is elképzelhető, de majd mindjárt rákérdezünk, hogy melyik inkább, félelem vagy féltékenység, de akár az is lehet, hogy félelmek, tulajdonképpen olyan félelmek, hogy ha az ő reményei, akár vele kapcsolatosan is, azok nem valósak, vagy pedig túlzóak, inkább így mondom, nem azt, hogy nem valósak. Fél például köthet hozzá egy olyat, hogy egy újrakezdést vele meg tudna élni, egy újrakezdést, egy új szakasz, vagy egy új kapcsolatot, viszont nem biztos abban, hogy ez össze fog jönni, nem biztos abban, hogy ez működni fog, vagy lehet, hogy saját magában nem biztos, de az is lehet, hogy az anyagiak miatt fél, hogy mi lenne akkor, ha, tehát azért mondom, hogy itt mindenféle félelem szóba jöhet. Na, megnézzük ezt a féltékenységet, hogy mi ez itt, hogy félelem, mitől fél, kitől fél, mi itt ez a féltékenység, mit tudhatunk meg erről. Láthatóan ez inkább félelem. Méghozzá olyan jellegű félelem, hogy fél attól, hogy túlzóak a vágyai, hogy olyan, hogy csalódni fog, hogy a reményei, a vágyai, amelyek újra és újra előtör, és nagyon mélyről jön elő, azok mégiscsak egyfajta csalódást fognak hozni. Ebben az esetben megjelenik az is, hogy
az a személy, aki a szívének kedves, lehet, hogy ugyanaz akit így jelölt, és akkor ebben az esetben akire ő gondol, az idősebb tőle, vagy legalábbis érettebb. Ha nem ugyanaz a személy, akkor pedig lehet az életében egy olyan valaki, aki félelemben tartja, és ez a szívének kedves személy lenne az, akivel ő úgy gondolja, hogy általa ő képes lenne egy új kezdetre, egy új életre, ami sokkal gazdagítóbb és sokkal mélyebb lenne, mint amit eddig élt. Megkérdezzük még ezt az özvegyasszonyt, hogy mit lehet róla tudni. Mi ez az özvegyasszony? Elképzelhető, hogy ez valaki olyan személy, aki csőbe húzta, fogalmazzunk így, akivel kapcsolatosan ő is előfordul, hogy ő is hazudott neki, vagy ő sem volt őszinte vele, és emiatt ő gyakran találja viták, veszekedések közepette magát. Lehet az is, hogy ez a csőbehúzás már nem most történt, és lehet, hogy itt például egy ilyen mintának a megszakítását szeretné, vagy azt reméli, viszont itt van ez a nagy félelem, amihez az erőt például adhatja akkor ez az energia, amit itt látunk, ami csak pozitív. Tehát ebben semmi olyan energia nincsen, ami rossz lenne ránézve. Tehát én ebből azt érzékelem, hogy ez ő neki egyfajta, sőt, itt az összes többi is, ami ehhez kapcsolódik, tehát ez egy nagyon-nagyon támogató energia, amire azért van szüksége, hogy itt ezt a sok negatív energiával ő szembe tudjon szállni, neki legyen hozzá ereje, és ő pillanatnyilag, még ha nem is tudatosan, de energetikailag erre készül fel. Mert hogy ezek a lapok itt most valójában a háttérenergiát mutatják, és én is azt érzékelem, ezt a nagyon, hát nem is tudom, hogy fejezzem ki, tehát hogy ilyen nagyon ott van, meg van feszülve az egész ember, és olyan ugrásra kész. De még nincs meg hozzá kellő ereje, és itt ezt érzem mind a két irányból, hogy ilyen energiák vannak itt segítőként neki, és itt van ez. És akkor gyakran szóba hozom ezt a karma dolgot, mert azt tapasztalom, hogy nagyon sok mindenki beszél róla, de nem biztos, hogy ezt így ilyen hétköznapi nyelvezetre is lefordítják, és ez azt jelenti, hogy amikor valakinek ilyen helyzete van, ő neki biztos, hogy ez karmikus feladata, ráadásul ilyen nehéz helyzet, tehát hogyha ennyi energia kell ahhoz, hogy ő felkészüljön rá, az azt jelenti, hogy ezt ő már ezen a nehézségen túljutni nem először próbálja. És azért kell ez a rengeteg támogatás, és ilyenkor nagyon szükség van arra, hogy aki őt támogatja, az sokkal magasabb rezgés szinten legyen, és sokkal türelmesebb legyen, és sokkal elfogadóbb, és nem úgy támogatunk, hogy azzal foglalkozunk, hogy segítünk neki, hanem pontosan azzal időnként, hogy emlékeztetjük arra, hogy neki ugyanazt az energiát el kell érni, amiben mi vagyunk. Tehát ez ilyen nagyon ellentmondásosnak tűnik, mégis egy ilyen módon lehet segíteni a másiknak, és ez bizony a női kommunikáció, a női energia megélésnek, ez régen is így működött, hogyha ilyen középkori női-férfi mintákat nézünk,
akkor ott ezek még így nagyon ösztönösen működtek, ott azért érdemes lenne azt visszagondolni és visszanézni, mert most pontosan abban a válságban vagyunk, hogy azt hiszük, hogy az már idejét múlt, de az emberi civilizáció történetében ez az elmúlt 100 év, ez a nagy fejlődés, ez semmi. Tehát, hogy így ugyanott tartunk egyébként, csak ezt kellene visszahozni. Úgyhogy itt a karmával kapcsolatosan van neki nehéz feladata, és mindenki, aki az ő szívének kedves személy, annak az a legfontosabb lenne, hogy az nagyon magas rezgésszinten legyen, nagyon tudatos legyen, és nagyon pöcre tudja mindig, hogy minden rezdülésnél, hogy neki pontosan mit kell csinálni. Ez nem könnyű feladat, de nem lehetetlen feladat. Ezt bárki meg tudja tanulni, csak nem jön ösztönösen, mert nem ezt tanuljuk. Na megnézzük akkor, hogy te vagy-e ez a személy, mert megint itt megjelent, hogy van neki a szívének kedves is az életében, meg hát van egy olyan, akivel neki éppen küzdelme van, és ez lehet az édesanyja, mert nagyon gyakran szokott el előfordulni, hogy egy családba születnek azok az emberek, akiknek egymással fontos karmikus feladataik vannak, és az is előfordul gyakran, hogy párkapcsolatba kerülnek, vagy munkatársiba, azok kevésbé karmikusak, azok más jellegűek, de az ilyen nehezek, azok mindenképpen közeli hozzátartozóká válnak, vagy születéskor, vagy később. Na, akkor megkérdezzük azt, hogy mi a helyzet, hogyan gondol ez a szeretett személy a nézőre, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan. Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan. Hát minden esetre úgy tűnik, hogy nem túl gyakran tudtok találkozni, viszont ő nagyon szeretné ezt gyakoribbá tenni, nagyon szeretné, hogyha ez változna, elképzelhető néhányatoknál, hogyha találkoztok is, az titokban történik, egy nem felvállalt módon történik, és ő úgy gondolja pillanatnyilag, hogy éppen ideje lenne ezen változtatni, nem is kicsit, hanem nagyon, nagyon nagy változásra lenne szüksége szerinte ezen a téren, megváltoztatni azt, hogy ezen túl már ne titokba találkozzatok, és akkor megnézzük itt ezt a kevés pénzt. Mi ez a kevés pénz itt? Mit lehet róla tudni? Lehetséges, hogy őt lelkileg viseli meg az, hogyha keveset találkoztok, és szeretné ezt, talán ezért is szeretné azt, hogy ebben változtassatok. Minden esetre kevesli azt, ahányszor ti tudtok találkozni. Na, megnézzük még itt a halált, hogy mind kellene itt neki változtatni szerinte. Mi az, amin hát lehetséges, hogy a sok bizonytalankodásán kellene átlendülnie. Olyan, mintha erre ő most kezdene ráébredni arra, hogy amikor ő rád gondol, akkor szenvedélyes szerelmet érez, viszont elbizonytalankodja ezt az egészet. Tehát, hogy állandóan azt mérlegeli, hogy amit az előbb is mondtam, hogy mit veszít, mi van, hogyan működne, de ő nem alkalmas rá, tehát itt az önbizalom hiány jön az ő részéről,
illetve az a karmikus feladat, amit ott az előbb láttunk, tehát ott van neki egy olyan, ahol becsapták, ahol sorba újra és újra vitába keveredik valakivel, vagy magával annak az ügynek a kapcsán, és ez állandóan elbizonytalanította veled összefüggésben is, és most olyan, minthogyha ráébredne arra, hogy ideje lenne ezen változtatni, mert nagyon hiányzik neki az, hogy ti találkozzatok, hogy ti gyakrabban találkozzatok. Ő kevésnek érzi azt, ahányszor így haza tud hozzá térni, így lelkileg legalábbis. No, és akkor megnézzük azt, hogy milyen érzései vannak, bár itt azért én már sok mindent érzékelek, de akkor megnézzük azt, hogy neki milyen érzései vannak. Mit érez ez a szeretett személy, mit érez a néző iránt? Ez itt a kérdés, hogy hogyan érez iránta, milyen érzései vannak, mit érez iránta. Hát itt 2 jött ki. Hát nagyon nagy reményekkel van irányodva, és nagyon nagy vágyakkal, és olyan, mintha ő valami ígéretet szeretne tenni, de fél is tőle, mármint neked szeretne, vagy lehet, hogy mondta is már neked, vagy mondott is már neked olyat, ami ilyen ígéretféle, hogy majd együtt leszünk, vagy valami. Ugyanakkor mégis itt középre a féltékenység, a félelem lapja jött ki, tehát hogy ő megint csak, amit az előbb láttunk, hogy ő ott van benne ez a kétség, de hát azt is láttuk az első kérdésnél, hogy ő neki ez bizony egy őrült nagy karmikus feladata, és most ezt le kell tenni. És ha erről van szó, akkor azt tudom mondani ismételten, hogy valószínűleg te vagy az a szívének kedves személy, akit ott az első kérdés, vagy az első kérdés során láttunk, és neked kell ezzel az angyali türelemmel rendelkezned, és hatalmas energiával, hogy őt energetikailag támogass, de mondom, csak akkor tudod támogatni, csak akkor tudod emelni, ha te magad jóval magasabb energiaszinten vagy, és ne engedd, hogy az egót elhitesse veled, hogy te magas szinten vagy, mert ameddig te azt hiszed, hogy magas szinten vagy, addig biztosan nem. Van egy film, érdekes, a Védelmező 3, nem tudom, ki látta azt, a Denzel Washington játsza benne a főszerepet, és ő amikor megsebesül, és elviszik egy orvoshoz, akkor az orvos azt kérdezi tőle, hogy ő jó embere, és erre azt válaszolta, hogy nem tudom, és erre az orvos pedig mondta, hogy csak azok válaszolnak így, akik jó emberek, mert a többiek azok mást mondanának. Na hát, ezt én nagyon-nagyon találónak érzem ezt a gondolatot, és ezt így nem is, vagyis meg is jegyeztem magamnak, hogy ameddig ezt a kérdést fölteszem magamba, és más a válasz, addig még dolgozni kell magamon is. Úgyhogy ezt is javaslom megnézni, mert nagyon érdekes maga a film is. Nem spirituális, mint ahogy a többieket szoktam, valamiért, lehet, hogy éppen ezért az egy mondatért kellett újra és újra megnéznem. Szoktak így lenni az égiek, hogy így üzennek filmen keresztül, és most is valamiért ez jutott így, vagy ezt mutatták meg azt a képet, amikor ez megtörténik, úgyhogy megnézzük most akkor ez hogy jön ide az ő félelmeihez. Hogy jön ide az ő félelmeihez? Tehát a féltékenységre kérnék szépen, hogy mi az, amitől ő fél az érzelmei tekintetében.
Hát fél megint a megcsalástól. Tehát úgy értem a megcsalástól, hogy hogyha ő elkötelezi magát, akkor az most jó lesz-e már végre. És ezért mondtam az előbb, ezért éreztem azt, hogy annyira ki kell hangsúlyozni, hogy csak akkor tudunk egy ilyen nehéz helyzetben lévő embernek segíteni, ha mi sokkal magasabb szinten, rezgés szinten vagyunk, mint ő, mert ezt szavakkal nem lehet elintézni. Ez csak energetikailag lehet őt támogatni. Tehát a szavak itt sokkal inkább rombolóak, hogyha mi arról beszélnénk, hogy mi hogy támogatjuk őt, mert akkor az őt elbizonytalanítaná, hiszen arra emlékeztetné, hogy a másik, akivel éppen ezt a karmikus terhet le kell küzdenie, az is lehet, hogy ugyanazt mondta, hiszen itt is ez jön ki, hogy a szavak elbizonytalanítanák őt, akár az ő részéről, akár a tiéd részéről, és itt a nem tevés az, ami őt megnyugtatná, hogyha nem történik semmi, csak érzi energetikailag azt a határtalan támogatást és pozitív energiát. Na, még megnézzük a vágyat. Megnézzük, hogy még azon túl, hogy ugye alapvetően mit jelent a vágy, hogy még mire vágyik. Ahogy raktam ki, az jött, hogy vissza szeretne utazni a múltba, még az előtti időszakba, amikor őt megbetegítette ez a karmikus kapcsolódás, amivel ugye most neki meg kell küzdeni. Azért azt is tudni kell, erről is néha szoktam beszélni, hogy a karmikus feladataink, ami az egyik életfeladatunk, meg másik életfeladatunk, azt bizonyos események, mondatok, illatok, zenék, hangok aktiválják. Az nem csak minden, tehát a születésünkkor nincs ott, nem tudja még az egónk se. A felettes élünk, az őrangyalunk azt tudja persze, de mi magunk nem vagyunk ennek tudatában, hanem amikor beaktiválódik valamitől, mindenkinek mástól, akkor onnantól kezdve valahogy elkezdünk annak megfelelően működni, hogy végül eljussunk egy ilyen állapotba, mint ahol ő most van, hogy neki itt egyfajta végső küzdelmet kell vívni a saját maga és a feladat között. És, mint ahogy az előbb is mondtam, valószínűleg ő már ebben többször elbukott, azért kell most ez a hatalmas energia. Úgyhogy ismét csak azt tudom mondani, hogy itt most nagyon nagy feladat hárul hát mivel nők nézik, azért azt kijelentettem, hogy a nőkre, de persze, ha férfi vagy, akkor rád, mert a másik személynek a te energiádra van szükség, és itt ezt nem lehet félkézre, félvállól venni, ez attól sokkal-sokkal több, és sokkal nagyobb, és sokkal több időbe kerül is, és sokkal mélyebbre kell menni az önismeretben, ahhoz, hogy rezgésszintet valóban tudjunk emelni. Én nagyon-nagyon sok mindenkivel találkozom, akiben olyan hatalmas az ego, és olyan hatalmas az önteltség, és az alázatnak a hiánya annyira megnyilvánul, és ez az, amivel nagyon nehéz megküzdeni. Én magam is küzdök állandóan, újra és újra, úgyhogy pontosan tudom, hogy milyen nehéz, ezért ahogy tudok, megteszek, hogy másoknak segítsek, mert ez egy nagyon nehéz feladat neki is. Úgyhogy megnézzük, hogy te, aki nézed, mire számíthatsz tőle a következő néhány napban, egy hétben. Tehát a néző mire számíthat ettől a szeretett személytől a következő néhány napban.
meg láttam az alsót, ezért megcseréltem. Mire számíthatsz a következő néhány napban ettől a szeretett személytől, tehát a néző mire számíthat tőle? Mi az, amire számíthat a néző ettől a szeretett személytől? Wow! Hát gyönyörű. Gyönyörű lenne, hogyha ez így meg is történhetne. Rengeteget gondolkodik, ismét oda lyukadtunk ki, ahol az elején voltunk, hogy azon, hogy találkozzatok, de itt már akkor konkrétan rád gondol, hogy a veled való találkozásra gondol. Nagyon-nagyon szenvedélyes gondolatai vannak, újra és újra nem tud másra gondolni, és ez tölti ki a következő néhány napját. Na nézzük most a gondolatot. Lehetséges, hogy azon gondolkodik, hogy a munka hogyan, vagy a távolság hogyan akadályozza meg őt abban, hogy találkozzatok, vagy pedig bizonytalan abban, hogy ő most beáldozza-e a munkát, vagy pedig a találkozás miatt, vagy a távolságot, tehát hogy így mindenképpen ezzel a munkával vagy távolsággal van összefüggésben az egyetlen negatív, amit irántad érez, vagy hát a veled való kapcsolódás vagy találkozással összefüggésben érez, az mindenképpen csak ennyi az, hogy ő benne ezzel kapcsolatosan vannak negatív érzések. Na még a találkozást megnézzük, hogy akkor itt most lesz-e, vagy csak gondolkodik. Lesz-e találkozás, vagy csak gondolkodik. Hát ez most egészen olyan nekem, hogy ez nem rajta fog múlni, hanem ez konkrétan a föntieken múlik, attól függően, hogy ő például mennyire erősödik meg erő szempontjából, hogy azt a karmikus feladatát legyőzze. Én most itt azt érzékelem, hogy neki, hogy a kettőtök kapcsolatában az a hatalmas akadály, hogy ő azt le tudja győzni, és ha igen, akkor mikor. És a találkozást is ez befolyásolja. És ez az, ami jó lenne, ha elfogadnánk, hogy így egy ilyen karmikus feladaton közösen kell küzdjünk. Nem csak ezen, mindegyiken, és minden csoportnak van karmikus feladata, mint ahogy akik nézik a videómat is, velük együtt vagyok én is egy csoport, és nekünk is megvan a magunk feladata. Konkrétan még én nem tudom, hogy micsoda, de azt tudom, hogy videókat, ilyeneket kell csináljak. Ezt érzem, ez engem mindig megnyugtat, amikor ide leülök és ezt csinálom. Úgyhogy itt is erről van szó ebben a kapcsolatban is, hogy itt neki nagyon fontos, és hogy ettől függően van, akinél összejön a találkozás, és van, akinél még nem biztos, mert hogy itt vannak a félelmek, itt vannak az akadályok, mint ahogy itt láttuk, és van, aki számba veszi és megtalálja a megoldást rá, van, aki meg hiába veszi számba, nem találja meg a megoldást, mert ahogy a múltkor is mondtam már, a kreativitásunk, az, hogy ki látja meg a lehetőségeket az életben, az attól függ, hogy milyen magas rezgés szintje van. Ha valaki mindig mindenre talál megoldást, mindig tudja, hogy most merre kell menni, mit kell csinálni, hova kell jönni, na ő neki magas a rezgés szintje, magas a tudat szintje, és ő azért tudja levetni magáról a visszahúzó energiákat, míg a másikak, akik állandó
kétségbeesésben, kilátástalanságban vannak, az ő rezgés szintjük meg éppen még emelésre vár, pontosan ezért, hogy ők is képesek legyenek felismerni a lehetőségeket. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok, köszönöm, hogy nézitek a videókat, a lájkot és a feliratkozásokat is köszönöm, hogyha még nem vagy feliratkozva, akkor tedd meg kérlek, és emlékeztetlek benneteket arra, hogy akkor a leírásban megtaláljátok a jövő heti elengedés bejelentkezéshez a regisztrációs linket. Jövő héten hétfő este 6-kor, 23-án, és semmi más nem kell tenni, csak regisztrálni kell azért, hogy ki tudjam küldeni oda az e-mailbe a linket, és ott mindig mindent megbeszélünk. A múltkor 1,5 órás volt, tehát most azért szerintem több lesz, hogyha már tudtok kérdéseket föltenni, de erre lehet készülni. Köszönöm a kommenteket is, hogyha bármi kérdésetek van, oda is megírhatjátok, vagy a leírásban ott van az elérhetőségem is, oda is tudtok, és a tagságba is be tudtok jelentkezni, hogyha úgy gondoljátok. Mindenkinek minden jót kívánok, amíg nem találkozunk újra, sziasztok!